Az aratási időszak közepén járnak jelenleg a gazdák, a betakarítást eleinte nehezítette a csapadékos időjárás, de ezen a héten már jól haladtak. Tavaly 5,2 tonna volt a termés átlag hektáronként Szabolcs-Szatmár-Bereg megyében, ettől jobbra számítanak idén, közölte televíziónkkal az Agrárgazdasági Kamara megyei elnöke. A termés minősége jó hatással lehet majd az árakra is. Jelenleg 42 ezer forintot adnak tonnánként a búzáért. 10 nap alatt ezt a kenyérnek valahogy be tudjuk takarítani. Most hál' Istennek ezen a héten már a nedvesség is a megengedett értékhatár alá ment, úgyhogy mindenki a betakarítás csúcspontjában. Szerintem a héten, ha ilyen idő lesz, akkor a bizonyos búzabetakarítás még hétfő 26%-on át, szerintem ez a 80-90%-ot el fogja érni hétfőre, és nagyon jó a mennyiség is, a minőség is. A jelenlegi betakarított mennyiségnél még jobbnak mutatkozik a tavainál. Lassan kezdődik a hazai dinnyetermés betakarítása is, de néhol már szedik a gazdák. A termelők nem örülnek az áruházláncok dinnye akcióinak, hiszen ezek a felvásárlási árakat is befolyásolják majd. A termelés sokba kerül, a felvásárlási ár pedig az eddigi tapasztalatok szerint a fogyasztói ár 25-30%-át teszik ki. Bizonyos áruházláncok kilogrammonként 99 forintért árulják a dinnyét, ezért a termelők a NÉBIK segítségét kérték. Természetesen a NÉBIK mindig eljár a jogszabály adta lehetőségek mentén, annak érdekében, hogy a magyar termelők megfelelően tudjanak érvényesülni a piacon. A vizsgálatok elindultak, később tudunk róla információval szolgálni. Az irreálisan alacsony akciós ár a gazdálkodók megélhetését veszélyeztetheti, pedig csak a Szabolcs megyei Nagy-Cserkeszen például mintegy 50 család foglalkozik a dinnye termesztésével.